1998-ban került ez Magyarországra általam. Én gyermekkoromtól különböző harcművészeteket gyakoroltam. Mindig kerestem a számomra megfelelő, ideális harcművészetet, ami kifejezetten rám szabott, ami nekem az érdeklődési körömbe tartozik. Nagyon korán, már 14 éves koromtól érdeklődtem a Wing Chun iránt. Különböző magazinokban, illetve szakkönyvekben olvastam róla. Későbbiek folyamán, amikor idősebb lettem, akkor rengeteg angol, illetve német nyelvű könyvet hozottam külföldről, illetve szereztem be barátaimon és külföldi kapcsolataimon keresztül, amikben többször olvastam Wong Chun Leungnak a nevéről, aki Yip Mannak a leghíresebb küzdő tanítványa volt, a Wing Chun legnagyobb mestere, és neki volt a tanítványa szintén Bruce Lee, nekik kettejüknek a neve által a Wing Chun nagyon meggyőzővé vált számomra, és gyakorlatilag az ő stílusát, Wong Chun Leungnak a stílusát kerestem itt Európában. Az első 10 évem az különböző harcművészeteknek a tanulásával telt 1988-tól, majd 1998-ban találkoztam Philip Bayerrel, aki Wong Chun Leungnak egy szenior tanítványa, és ő általa ismertem meg a Wong Chun Leung féle Wing Chunt Németországba. 1998-tól rendszeresen minden évben több ízben 4-5 alkalommal utaztam Németországba, és hosszabb, rövidebb időtartamokat töltöttem kint. A mesterem elfogadott tanítványaként, és gyakorlatilag az ő magántanítványa lettem, és így került Magyarországra a Wong Chun Leung féle Wing Chun 1998-ban. Azóta oktatom itt több városban, Budapesten, Győrben, Miskolcon, Egerben, Nyíregyházán személyesen, illetve most már a tanítványaim által is. És a jövőben szeretnénk, hogy minél szélesebb körben terjedjen el itt Magyarországon is a Wong Chun Leung féle Wing Chun Kung Fu.